Romhányi József interjú a farkassal, aki állítólag megette Piroskát. Az új bárány riportere felkereste Ordast. Interjút kért, tényleg közlöm, hallgasd. Igaz volna a mavát, hogy ön Ordból elfogyasztott egy egész nyers nagymamát? Egy nagymamát, egy grammot se, az egész csak rimmese. Hogy Piroskát ön falta fel? Talán csak az is hamis vád? Nem hagyott meg belőle mást, csak egy fél pár harisnyát? Hogy én őt ruháztul? Mit ki nem eszeltek? Én még az almát is hámozva eszem meg. Furcsa, hogy a kunyhóban, hol mindketten megevődtek, mégis piros farkasnyányok díszeleg a parketten. Az úgy történt, hogy ők aznap meghívtak a viskóba. Nagyon finom uzsonna volt, szamóca és piskóta, s mivel evés közben én állandóan vicsorgok, a vérveres szamócali a pofámmal kicsorgott. Én úgy tudtam, önnél szabály, hogy csak friss hús árut zabál. Kacsa, füvet rágok, lomhán legelészve, zsengét, hogy a gyenge gyomrom megemészte. És meddig lesz önnél a juhús is tiltva? Eddig, de erről már nem írhatsz több, Irka.